Sziasztok, MC Szigfried vagyok. Tegnap a fiam kérésére csináltam egy videót arról a Live királyról, a Brandonról, amire aláírt. Beszédhibás vagyok, meg dagadt, meg mit tudom én. Oké, Brandon, nekem nincs 5-ös BMW-m, nincsen minden ujjamon Versace gyűrű, meg nem vagyok olyan vagány, mint te, mert hogy te live volsz, házi őrizetben, saját magad ellen beszélsz. Már felfigyelt rád a rendőrség, a NAV, meg minden, és te akkor a sztárnak állítod be magadat az emberek között, hogy hozzád az alezredes megy ki. Hát zászlóstól feljebb lévő rangon rendőr nem fog kilépni hozzád egy szurkálásért házi őrizetbe tett emberkéhez. Az egyik. A másik, meg én vagyok a beszédhibás. Nézzük már meg kettőnknek a munkásságát, oké? Arra nem vagy méltó, hogy egy lapon említselek téged önmagammal. Mert amit én elértem, azt te az életben nem fogod elérni, mert azok, akik engem szeretnek, önmagamért szeretnek, nem a pénzért. Azok, akik engem hallgatnak, és a zenéimet osszák, és meghallgatják, és rám írnak, azok azért teszik ezt, mert cigányemberként nem hozok szégyent a cigányságra. Te potenciális veszélyt jelentesz a fiatalságnak. Te potenciális veszélyt jelentesz az egész magyar társadalomra, mert te vagy a gyújtókanóc annak a bombának, ami hamarosan robbanhat akár Magyarországon, mert az emberek párhuzamot vonnak a te viselkedésed és a cigányság között. Azt gondolják, hogy minden cigány ilyen alpári, ilyen obszcén szavakkal élő emberke, mint te. Hogy te mindenkit lenézel, te vagy a Brandon. Közben meg Guszti a neved. Egy egyszerű cigány neved van. Guszti, még Habiszti Brandon. Mitől lenni, de Brandon? Hát, meg egyébként is, tudod mi volt egy Habiszti Guszti? A másik dolog. Az, amit te művelsz, az emberek azt gondolják, hogy ez a természetes, a fiatalság. Ezért nagyon-nagyon káros vagy a fiatalság számára. Olácigányként mondom ezt neked. Vime sávos, vime zsanav románes, kade szártú. A kák vi románes, vimrike sájperab, de penaptuke ungrika, ke majd budzsine hatyár elatunci. Na, azért mondom magyarul, hogy mindenki értse. Ne legyél te eltévedve, hogy mert most a live-odat megnézték 1 millióan, csak egy számot mondtam, de egy darabig még én is néztem, eleinte még berobbantál a köztudatba, mert vicces volt az, ahogyan viselkedsz. Az emberek nevettek rajta. Nagyon sok embernek nem volt vicces, nagyon sok embernek ellenszenves voltál a kezdetétől. Nem azzal van a baj, hogy live-olsz házi őrizetben. Mindenki live-ol, én is, mindenki. Még a legutolsó ember is, akinek van internete, egy kis pusztán, még az is live-ol. A más nem azt mutatja, hogy a tehenek legelnek. Azzal nincsen semmi baj, hogy te live-olsz. Azzal van a baj, hogy viselkedsz, és ahogy az embereket kezeled. És azzal van a baj, hogy megfertőzöd a fiatalságot, és ők azt gondolják, hogy ez a természetes viselkedés, amit te csinálsz. Hogy ordítasz a telefonba, hogy ki a Károly? Meg állandóan a nemi szervedet emlegeted, mint hogyha másnak nem lenne, csak neked. Mint hogyha a te férfiasságodat mintázták volna a Dávid szoborhoz. Én nem is tudom, hogy te mit képzelsz te magadról egyébként. Meg hogy te élő műsorokban olyan dolgokat művelsz, ami alapjáraton 100 év, érted? Tehát a Monte Cristo grófja nem ült annyit, amennyit te fogsz ülni szerintem. Totál korpusz hegyek vannak ellened egyébként. Az, hogy te letörlöd a live-odat, a más ember menet közben felveszi, ezért a technika már itt tart egyébként. Csak jelzem neked, hogy esetleg hozzád, ez nem jutott volna el. A másik, hogy azért jelentesz veszélyt a fiatalságra, mert otthon a gyerekek így beszélnek az anyjukkal, az én gyerekeim nem. Hála jó Istennek, ő nekik az anyjuk, meg én vagyok a példaképük, meg azért más emberkék, akik nem annyira sötétek, mint te. Te eszméletlenül egy idióta barom vagy, és ezt úgy mondom neked, hogy olácigányként, és még egyszer a húgom oda is írt neked, hogy megátkozott téged, és én rászóltam a húgomra, hogy ne átkozódjál, mondom, mert ismerem az embert. Én ismerlek bentről. Én tudom azt, hogy melyik az a híres neves gangster, akinek a szavára te bekussoltál, barátom. Ezt én is tudom, te is tudod. Ne kelljen mondanom, nem akarom az embert egy napon veled említeni, mert arra sem vagy méltó, hogy a cipőjének a sarkát megcsókoljanak az embernek. A másik dolog. Egyszer egy csávó ezt már neked live-ba leírta, akkor is csak kisápadtál, kékerekedett az a hülye szemed ekkorára, aztán úgy csináltál, mintha nem írt volna, azt mentél tovább, a dicsérő kommentjeidet olvasgattad. Nagyon sokszor csinálsz olyat, hogy nem írnak neked olyat, és te felolvasod, ha biztos olyat írtak neked. Érdekes, aki látja a live-odat, nem látja ezt a kommentet. Nem értem. Azzal sincsen semmi baj, hogy úgy viselkedsz, ahogy egy-két live-od alatt, azzal nem is lenne akkora probléma. Én most nem azt baszta ki nálam a biztosítékot, hogy
hogy most te live-olsz, és hogy a Blik foglalkozik veled. Pont leszarom, nem érdekel. Nem az idegesít, érted, hogy a fiatalok azt gondolják, hogy ez a normális tendencia, ezt kell követni, amit a Lakatos Brandon néven futó Guszti gyerek mutogat a live-ba. És ezt veszik természetes viselkedésnek. Ezt fogják otthon is művelni, ezt fogják az iskolákban, közösségekben, mindenki előtt is ugyanúgy fognak viselkedni másokkal, mint ahogy te viselkedsz ezekkel az emberekkel. És ők, mint a klónok, a betanított droidok követnek téged, és minden szavadat lesik, csak azt nem tudom, hogy mit tudnak rajtad enni. Ezzel sincsen probléma, mert nagyon sokan úgy akarnak felkapaszkodni az interneten, hogy téged kezdenek el oltani, betalálnak téged, és akkor mit elkezdenek utánozni, minden a Lakatos Brandonról szól, holott aztán közel nem Brandon a nevet, hanem Guszti, még egyszer elmondom. És nem ez idegesíti az embereket. Másfél éves gyereknek a szájba teszel cigit, kimegy hozzád állítólag egy alezredes, és még ő neked ad igazat. Úgy, hogy te házi őrizetben vagy. Azért figyelj, nem tudom, kövér vagyok, az igaz, de odállok már a tükörhöz, hogy esetleg nézd meg, hogy látsz-e tollat a hátamon. Mert én nem vagyok madár. Nem tudom, van toll a hátamon? Én nem látok. Nem látok tollat rajta. Nem látok tollat. Nem vagyok egyszerűen madár, érted? Szóval engem nem tudsz hülyének nézni. Az, hogy a sok hülye kisgyereket be tudod ezzel letetni, hogy hozzád alezredes megy ki. Hát baszki, ne hülyeskedjél már. Amikor az Aranykéz utcában robbantottak, akkor sem ment még ki alezredes, még az utcára sem. Miről beszélsz te? Majd hozzád, akkor kimen egy alezredes, mert neked van egy 5-ös BMW-t, meg a hírek szerint, nem tudom igaz vagy nem igaz, a saját feleségedet futtatod, és akkor te az alapján akarsz most bevágódni a köztudatba, hogy Lakatos Brandon, meg ilyenek. Hát hagyjuk már ezt. Miért nem állod fel a saját nevet? Nekem ez az igazi nevem, a Siegfried, látod? Én ezt kaptam születésemkor, mikor leraknak a föld alá, nekem akkor is ez lesz a fejfámra írva, hogy Siegfried. Nem Brandon, meg nem Gucci, meg ilyen hülye nevek, amiket magatokra aggattok, meg oroszlánok szoknak, meg ilyenek. Hát itt is szokik a dollár, meg az oroszlán ember. De nem ezzel van a baj, hanem azzal, hogy te lejáratod a cigányságot, mert mindenki azt fogja gondolni, hogy minden cigány ilyen. És amit egy normális cigány próbál felépíteni egy egész élete munkájával, és tiszteletre neveli a gyerekét, de ezt egy tolvonásra lerombolod. Mert te folyamatosan csak lenézel mindenkit, és te azt gondolod, hogy te vagy a sztár, te vagy a menő, mert te lettél a Gusztiból a Brandon. Érted? Gusztustalan egy ember vagy egyébként. Nagyon. És ami a legszomorúbb az egészben az, hogy még az emberek nagy része erre nem jött rá. De ahogy én elnézem a Face-en futó live-okat, posztokat, bejegyzéseket, hozzászólásokat, az emberek azért felébredtek. És ide írod nekem a videó alá, de egyébként ilyeneket írtak, hogy kemény volt, Bratyász, nyomd le a droidot, király vagy, halljak meg, ezt nekem írták a videóra. Telefonon menő vagy, a sitten meg egy ribanc vagy. Ki van pipálva ez a sor, amit ugye mondtam rólad. Te meg ezt írod nekem, mindjárt mutatom, egyébként megfordítom ja nem tudom, így mutatom nektek. Sorry, itt van, tehát Dagat Mangalica, ott ír nekem a Lakatos Brandon, alias Guszti. Mutatom, illetve olvasom. Te Dagat Mangalica, beszélni nem tudsz, tegyelek ide oldalra. Na most, figyelj ide. Tegyelek ide oldalra. A másik dolog, annyira lejárt szövegeid vannak, hogy te minden live-ban ugyanazt szöveg, ugyanazt tolod. Ki a Gároly? Tegyelek ide palota, meg kriptonikus tolókocsi. A lapostetű pingpongoznak a picsádba, számegyenesen nulla vagy, Achilleus vagy. Mitől lenni te Achilleus? Hát Achilleusnak a fasza se vagy, te nem, hogy Achilleus. More, te mihez hasonlítod magad még Achilleus? Hát ha te vagy Achilleus, akkor én mi vagyok? Ember. A magyar Ice Cube vagy kicsoda? Hát ki vagy még Achilleus? Istenem, na jó. Hogy olyan vagy, mint egy kivert fasz. Üzengettek, de amikor összefutok veletek, akkor batya, igaz? De hallod, a sértettem komolyabb embert, te malac. Na tedd magad viszintbe, mert nagyon gyenge vagy. Írod ezt nekem. A sértetted komolyabb ember, azért kellett neked kést elővenned, mert ugye ütni nem tudsz, mert ribanc vagy, és a késsel támadsz. Na mindegy, hagyjuk. Olyan vagyok, mint egy kivert fasz. Istenem, ki vagy már te? Várjál? Meg ha összefutok veletek, akkor batya. Hát barátom, mi összefutottunk. Egy pár helyen már. Sehol nem mondtam neked azt, hogy batya. Képzeld el, azt, hogy te nem emlékszel rám, az csak egy történet, barátom. Én ott voltam akkor, amikor téged bedugítottak. Bizony, ott voltam. És nem kis ember dugított be téged. Jó, az az ember bedugított tőled különböző embereket is. De ott te mondogattad, hogy batya, de akarod, hogy emlékeztesselek rá. Mert nekem az az ember a mai napig barátom. És én és azzal az emberrel én a mai napig beszélek. Ne akard, hogy ő üzenjen neked, mert akkor nagyon-nagyon rosszul jársz. Lakatos Brandonka, Abiszti Brandon, még Brandon.
Istenem, na jó van. Te tedd magad üresbe, mert előbb-utóbb az emberek elkapnak, az gatyára rántanak, barátom. Felrántanak a virslire, azt repesz, mint a görög dinnye. Majd meglátod, előbb-utóbb ez lesz a sorsod, hogy tényleg, hogy az összes maradék fogadat még lenyeled, amennyi még van abban a szopós szádba.